Sziasztok! Én Kálmán Edith vagyok, és szeretném, hogyha ti is megismerkednétek a funkcionális élelmiszerekkel, hiszen ezek ugye az egészségünknek az alapkövei. Ezzel a küldetéssel igazából az a célom, hogy segítsünk egymásnak testileg, szellemileg és lelkileg is egy egészséges emberként élni és működni. Azaz, hogy a sejtjeink megkapják a számunkra is megfelelő mennyiségű és minőségű tápanyagot. Nézzük pontosabban, hogy miről is szeretnék nektek ezzel kapcsolatban beszélni. Ugye azt mindenki tudja, hogy a szervezetünk legkisebb szervezeti egysége ugye az a sejt. Na, ez az, amire fókuszálnunk kell az életünk során, hiszen ez nagyon fontos. Ugyanis, hogyha a sejt anyagcsere tökéletesen működik, és ugye sejtszinten akkor a méreganyagok megfelelően tudnak távozni a szervezetünkből, így nem leszünk betegek. Ez egy nagyon-nagyon fontos része az életünknek, csak sajnos ugye a feldolgozott élelmiszerek miatt rengeteg méreganyag kerül bele a szervezetünkbe. Az emberek többségénél az a probléma, hogy ugye mindenki szinte csak kalóriát fogyaszt, nem ásványi anyagokat, nyomelemeket, vitaminokat, amire valóban szüksége lenne a sejtjeinknek. Így kialakul egy sejtszintű hiányállapot, aminek a megoldása lenne a funkcionális élelmiszerek bevezetése, amiről szeretnék most nektek majd néhány szóban beszélni. Ezzel tudnánk ezt a sejtszintű hiányállapotot úgymond kielégíteni. A WHO adatai szerint is a napi ajánlott zöldség és gyümölcsfogyasztásunk az kb. Napi legalább 400 g lenne. Ez lenne az a mennyiség, ami úgymond csökkenteni a krónikus megbetegedéseket, tehát a gyulladásokat, illetve elősegíteni ugye a napi rostbevitelt, amire szükségünk lenne. Pontosan azért lenne ez megoldás az életünkben, mert ezek a termékek sejtazonos táplálékot biztosítanak, és holisztikus táplálkozás alapjai is egyben. Hát olyan összetételű termékek, amelyek a sejtek energiáival szinte azonosak, és 2-5 percen belül 90-95%-os felszívódási hatékonyságot biztosít a szervezetünk számára. És akkor nézzünk néhány példát, hogy mondjuk ezek a funkcionális élelmiszerek miben segíthetnek számotokra vagy számunkra. Van egy napi alapellátás csomag, amit direkt úgy alakítottak ki, hogy ez ugye a napi szükségleteinket biztosítaná. Van egy reggeli koktél, illetve egy esti. A reggeli koktél fogyasztásával napi 1,5 kg zöldség és gyümölcs jut be ugye a szervezetünkbe, tehát a sejtjeink megkapják azt a mennyiséget, amire ugye szükségünk lenne normális esetben is. Aki naponta ezzel indítja a napot, az nem fog sejtszinten éhezni, illetve egész nap vitális lesz, ami szintén fontos, ugyanis hát nyilván az embernek azért topon kell lenni minden nap. Kevesebbet fog költeni az élelmiszerekre, ugyanis nem lesz állandóan éhes, mivel a hagyományos mennyiségnek csak a negyedét, ötödét fogja tudni elfogyasztani, mert nem fog sejtszinten éhezni, így nem fog a szervezet több élelmiszert kérni tőlünk, mert a megfelelő tápanyagot ugye bejuttattuk sejtszinten, így ebből kifolyólag megfelelő mennyiségű vitaminnal, antioxidánssal, nyomelemekkel, rostokkal elláttuk a sejtjeinket, illetve van egy esti koktélunk, az pedig a úgynevezett jó ét koktél. Ennek egy ilyen kis kellemes citrusos íze van, szerintem egyébként ilyen limonádé jellegű, még egész, szerintem még a gyerekek is, akik ilyen kritikusak, én azt mondom, hogy egész jól elfogyasztják, és ezzel a termékkel ugye a szükséges ásványanyagokat visszük be a szervezetünkbe, illetve van egy olyan funkciója is, hogy a sejtjeinkből a méreganyagot úgymond tisztítja. És ez azért nagyon fontos, hogy ugye este fogyasszuk, ugyanis ekkor tud a leginkább beépülni a sejtjeinkbe, amikor ugye maga a test ugye pihen. Ezen kívül még rengeteg terméket
tudunk használni. Ez gyerekektől időskorig igazából tudja bárki használni. Több területen is lehet alkalmazni, például kávé helyett ugye az aktivitás, az immunrendszer támogatására, a gyulladások csökkentésére, csak így néhány dolgot így megemlítenék, bőrhaj, köröm ápolására, fogyókúrákhoz, ugye nagyon jól ki lehet vele váltani, például a sépekkel ugye egy-egy étkezést, és egész tényleg jó ízűek. A csontokat és porcokat is támogathatjuk, aki rendszeresen edzott, ugye az izomépítésben is segítségünkre lehet, a szív- és érrendszer támogatásában is segítséget nyújt, valamint a viszerek és az ekcémák területén is jöttek meg pozitív tapasztalatok vissza ugye a használóktól, illetve minden termékünk, amit tudni kell, és fontos, hogy glutén-laktózmentes és vegán, és folyamatosan ellenőrzött termékekről beszélünk, tehát így igazából mostanában már tényleg rengeteg ember allergiás bizonyos összetevőkre, úgyhogy ezek a termékek ebből a szempontból is rendkívül jól össze vannak állítva. És hogyha, hát nagyjából most én erről nem is szeretnék többet beszélni, de úgy gondolom, hogy ha te is szeretnél az egészség útjára lépni, akkor keresd bátran bármelyik elérhetőségemen, csatlakozz hozzám és fedezd fel a funkcionális élelmiszerek előnyét, tanulj meg ízletes új receptúrákat, és színesítsd a mindennapjaidat, tehát rettenetesen jó koktélokat is lehet például belőlük csinálni. Vannak éttermek, ahol már ezeket használják, és borzasztó jó ízük van, úgyhogy pozitív tapasztalatok vannak ezzel kapcsolatban is. És hogyha szeretnétek csatlakozni, akkor együtt tudunk haladni, és megtaláljuk a számodra legmegfelelőbb ételeket, életmódbeli szokásokat, ami neked is nyilván a mindennapi életedhez megfelel, beilleszthető. Tehát, hogyha készen állsz arra, hogy elindulj az egészségesebb élet felé, akkor nem ne késlekedj, tarts velem ezen az inspiráló úton, és akkor mindenkinek megköszönöm a figyelmét, ha bármi kérdésetek van, tényleg bizalommal forduljatok hozzám, és akkor a továbbiakat megbeszéljük. Várlak benneteket szeretettel, szép napot mindenkinek! Sziasztok!